Üdvözöljük az ACN világát és kulisszatitkait bemutató exkluzív túránkon! Az európai központunk Amsterdamban található, ahol 9000 négyzetméteren több száz munkatársunk dolgozik, önért fáradhatatlanul. Dolgozóink nem csak az ACN szakterületét ismerik, hanem számos egyéb területen is gazdag tapasztalatokat szereztek. A legjobbak, akik önökért tevékenykednek. Minden osztály, csoport és egyén elkötelezett az ön sikere iránt. Lehetővé téve, hogy ön önállóan irányíthassa üzletét, de soha nem egyedül. A lengyelországi Wrocławban és a svédországi Amalban működő operációs központjainkkal együttműködve célunk az ön teljes elégedettségének biztosítása, mert biztosak vagyunk abban, hogy ez a minimum, amit ön és az ügyfelei megérdemelnek. Kerüljünk beljebb! Az ACN képviselői szolgálata és ügyfélszolgálata a problémák több mint 90%-át megoldja az első hívásra, és iparági szinten kiemelkedő szintű támogatást és szolgáltatást nyújt számos nyelven. Az ACN operációs csoportja, amely magában foglalja a rendelésteljesítést, a szolgáltatás aktiválást, a számlázást és a pénzügyi és informatikai osztályt, teljes körű támogatást nyújt az ön üzletéhez. Nem csak azt biztosítják, hogy az ön ügyfelei csatlakozni tudjanak az ACN szolgáltatásaihoz, hanem azt is, hogy ön készhez kapja a megkeresett díjazást. A termékmenedzsment és a szállítói kapcsolatok osztálya azon fáradozik, hogy versenyképes és magas szintű termékportfóliót biztosítson önnek, amely összhangban áll az ACN azon céljával, hogy az alapvető háztartási szolgáltatások egyedüli forrásává váljon. Az új kommunikációs technológiák eljövetelével az ACN elkötelezett az iránt, hogy az iparág vezetője maradjon. A digitális telefonszolgáltatás és a videótelefon az ACN jövője, így az ön jövője is. Hiszünk abban, hogy egy napon minden otthonban lesz videótelefon, és az ACN a videótelefonok egyik legnagyobb nemzetközi értékesítője marad. Az ACN több millió eurót fektetett be annak érdekében, hogy ez a koncepció valósággá váljon az európai piacon. Ezért szakértőcsoportot állítottunk össze fejlesztőkből, mérnökökből, programozókból és műszaki támogatási tanácsadókból a legjobb technológia és támogatás biztosítása érdekében. Az ACN a viszonozás híve, ezért a világ minden táján támogatja a Ronald McDonald Gyermeksegély Alapítványt. A nemzetközi eseményeinken képviselőinktől gyűjtött adományok összegét az ACN megduplázza. A marketingosztály fogja össze az ACN erejét, energiáját és lelkesedését, és hatékonyan kommunikálja az ACN által hordozott értéket az ügyfelek és a független képviselők felé egyaránt. Képzelje el saját kisvállalkozását, amelynek sikerét több száz tapasztalt, iparági szakértő támogatja. Mindez lehetséges az ACN-nél. És mindez csak a kezdet. Az ACN kiterjedt globális jelenlétének köszönhetően 4 kontinens több mint 20 országában nyújt támogatást ügyfeleinek és képviselőinek. Az ACN világközpontja az észak-karolinai Concordban létesült, és feladata központi támogatás nyújtása minden észak-amerikai tevékenységhez. A világközpont hivatalosan 2009. júniusában nyílt meg, 13 000 négyzetméter irodaterületen, új értelmet adva a korszerűség koncepciójának. Ez az impozáns épület nemzetközi hálózati működésünk központja, ahonnan folyamatosan ellenőrizzük az ACN digitális telefonszolgáltató eszközeit és saját hálózatunkat. A hálózatot magasan képzett, tehetséges mérnökök tervezték, építették és felügyelik. Az észak-amerikai piacot a kanadai Montrealban működő központunk támogatja. Az ACN Ázsia csendes-óceáni központja az ausztráliai Sydneyben helyezkedik el. Az Ázsia csendes-óceáni régió legújabb bástyája Szöul, Dél-Korea. Az ACN nagyon komolyan veszi az ön sikerét, ezért komolyan veszi az önnek nyújtott segítséget is. Az ön iránti elkötelezettségünket igazolja az ACN európai központja, valamint az operációs központok. Mi odafigyelünk minden másra, így önnek csak arra kell koncentrálnia, ami a legfontosabb: a sikerre.